Na, szép estét kívánok mindenkinek. Szeretettel, és üzenem azt, hogy itt vagyok, és egy kicsit ugye szüneteltettem a live-okat. Hát egy pár napot. Nem fog senkinek a kezdéért eltűnni. Kezdéért mondani. Semmi kedvem hozzá nincsen. Igen. Az, hogy itt most az élő live-omnál, ha valaki bármit is ír, bármilyen csúnyát, guten Abend, danke schön, and, na, szia Marika, üdvözöllek titeket Szlovákiában, és nagyon vigyázzatok magatokra, üzenem mindenkinek, és igen, ez van, sajnos, hogy ilyen életet kell megéljünk. Jaj. Bocsika. Költem. Egy kicsit. Én is úgy néz ki, hogy megfáztam, vagy nem tudom. Kis türelmet iszom, egy kis vizet. Illetve azóta van egy ilyen száraz kölgés. Mikor műtöttek, hát igen, na, mély altatásban voltam. Szia Attila úrnak ki, üdvözöllek. Nichni pedig, na, értem különben a német nyelvet, azt szeretném mondani. Szép estét kívánok, üdvözöllek titeket, tehát ott, akik kint vagytok, magyarjainkat, vigyázzatok magatokra, mi is megpróbálunk vigyázni magunkra. Igen, Attila, újnak, üdvözöllek, puszillak, és hát nem hagylak titeket csehben, mert ugye nagyon sokan írtok, sokat telefonáltok, és hát megpróbálok tényleg boldog perceket biztosítani itt mindenkinek. Ugye ebben a rossz időben, ami ránk köszöntött a vírus miatt is, mindenki legyen egy kicsikét nyugodtabb, és hordjuk a maszkot mi is mindenhol. És ilyenkor nem támadni kell egymást, hanem szeretetet biztosítani, mert a szeretet az nagyon-nagyon nagy dolog. Mindenkinek. Az a legdrágább dolog. Igen. Annyi pénz nincs a világon, amivel te a szeretetet meg tudod venni. Értitek? Tehát a tisztelet és a becsület az mindenkinek kijár, nekem is. Szali Bence puszillak, nagyon érdi vagy. Örülök, hogy az ismerősöm vagy te is, és hát nagyon sokan vagytok. Na, tessék akkor elfelejteni a múltat, ami volt, ugye, nem abból élünk, és nem abból táplálkozunk. Egy kicsit benne vagyunk a múltunkban, mert hiszen a jelenünket az meghatározza, és abból ugye tanul az ember, amik történtek. Köszöntöm szeretetten a TikTokot, szia TikTok! Köszönöm szépen, hogy van egy Budapest Európa Televízió oldal, és egy hatalmas kiváló, hatalmas nagy megtekintéseim, ugye a Diridári mulatosommal. Legyetek büszkék rám, és azt üzenem mindenkinek, hogy érjetek el ti is ezt a hatalmas nagy sikereket, amiket én is elértem. Soha nem szabad senkit sem bántalmazni, azért, mert te nagy művész vagy, és nem értél még odáig el, ameddig mondjuk én. Nem azért, hogy nagy művész vagyok, hanem egy hatalmas nagy jó műsort tudtam összepakolni, és igen, telefűszerezve a humorral. És én ezt direkt így csináltam meg. Tehát volt egy olyan műsorvezető, aki adta a lapot, hogy hogy is kell csinálni, ahhoz, hogy odafigyeljenek az emberek ránk, és én így be tudtam sztárolni önmagamat, Károly Lacit és nagyon sok előadó művész. Na, persze, Irénkét is, hogy ne.
Na, a lényeg el, hogy én mondtam nektek, hogy ki fogom ütni a nézettségét a TikTokról, és igen, én kiütöttem a nézettségét Irénkének a TikTokról. Hát én mindig vidám vagyok, gondolom, hogy egy olyan kapcsolatból lettem, hogy a drága jó édesapám nagyon szerette édesanyámat, és amikor egyszer beteg voltam, és bejött a kórházba, és úgy gyógyította meg a lelkemet, különben édesapámnak ugye van egy erős temperamentuma, hogy ő mindig boldog. És a jó Isten sokáig éltesse még ezen a világon. És hát őtőle örököltem. És a jó édesanyámtól. Pedig a galamb szívemet, azt az erősségemet, ugye, ahogy én védem magam, hiszen édesapám az annó annak idején, még pontosan Balassagyarmat környékén dolgozott, és annó annak idején, ugye, mint most is vannak, hogy körzeti megbízottak, tehát ő úgy kezdte a fiatal életét. Ott is van egy nővérem, akit szeretettel üdvözlök, az a édesapám első kapcsolatából jött össze, és valahol még Kecskeméten is hagyott egy lánygyermeket, akit nagyon szeretnék megtalálni, de ő felvette a kapcsolatot a hölgyel, de férnél volt, és akkor így a hölgy valahogy nem édesapámat választotta, hanem a férjet. És ott is van egy nővérem. Igen. Aki szintén szeretettel üdvözlök. Lehet, hogy ő nem tudja, hogy azt én nővérem, de én tudok róla. Na. De hogy ki az és mi az, azt még egy per pillanat nem tudom. Ezt is mostanában mesélte el, nekem nem is olyan régen. Jól vagyok, minden szuper. A live-omba pedig várok egy tisztelettel, szeretettel egy nagyon kedves hölgyet, és hát ő énekelni fog nekünk. Úgyhogy légy szíves, akkor várlak szeretettel téged, és nagyon sok embert várok még, akik szeretnének énekelni az élő live-omba, hiszen ezek a élő live-ok, ezek örökre megmaradnak fent a YouTube-on. Ezt mondták végül is, hogy ott maradnak örökre, nem tudom pontosan, de már most már nagyon sok oldalt csináltak, sajnos Facebook oldalt is az én nevembe, és én nagyon szeretem ezt a dalt, és szeretettel küldöm mindenkinek, és aki szeretne egy kicsit elbeszélgetni sok dologról, vagy bármit mondani, azt szeretettel várom az élő live-omba. Rendben? Nyugodtan lehet bejönni, akár énekes vagy, akár zenész vagy, és így online-on csinálom egyelőre a műsort. Legszívesebben csinálnám, de a vírusok miatt nem tudom elvállalni, hiszen az egy hatalmas felelősség, amikor aláírsz egy szerződést, és nem jön senki, mert nem tud jönni. De majd elmúlnak a vészhelyzetek. Reméljük. És meggyógyul a világ. Amen. És ti is. És mi is, és mindenki. Szeretlek én. Jöjj vissza hozzám. Jó volna betézni, csókolni újra a szád. Úgy hívon után nélküled borongós ősz van, és nem lesz többé nyár. Szeretlek én, jöjj vissza hozzám.
Én szeretném lázasan csókolni újra, aztán de most sír a nótám. Nélkülem borongós leszel, és nincsen többé nyár. Mert elvittek sajnos tőlem az álmaimat, pedig az élet csak gyertyaláng, és lassan felülök a vágyaimat. S mire felébredt, késő leszám, szeretlek én, ő visszahozzám. Szeretném lázasan csókolni újra a szánt. De húr sír a nótán. Őszön is nincs többé nyár. Húsír a nótán. Külön, borongós őszet, és nem lesz többé nyár. Nélküled borongós ősz van, és nincs többé nyár. Na, akinek van kedve jönni be a boldog perceimbe, szeretettel várom. Én, aki nálva jártam, én, aki rátaláltam, én tudom, mennyit ér a szó szerelem. Én, aki véle voltam, én, aki megcsókoltam, én soha nem teledem. Én, aki bíztam benne, mint az életemben, én, aki táncolt, csak ő, én, aki ismerhettem, én, aki elvesztettem, én, soha nem feledem. Ha el kellene mondanom, milyen szó is lenne, hogy ő zavarba jönni, szürke volt a szeme, vagy ki? Csak azt tudom, hogy jobban szeretem, mint bárki más az életemben Thank you.
Én, aki ismerhettem, én, aki nála jártam, én soha nem feledem. Én, aki nála jártam, én, aki rá találtam, én tudom, mennyit ér a szó, a szerelem. Én, aki nála voltam, én, aki megcsókoltam, én sohasem feledem. Én, aki bíztam benne, úgy, mint az énekemben én, aki táptán szólt, csak ő, csak ő. Én, aki ismerettem, én, aki elvesztettem, én soha nem feledem. Én, aki bíztam benne, úgy, mint az életemben, én, aki láttán szólt, csak ő, csak ő. Én, aki ismerhettem, én, aki elvesztettem, én soha nem feledem. Már. Én soha nem feledem. Tram, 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 tram. Na, itt az ideje annak, hogy tényleg boldogok legyünk, és mindenki jól érezze magát. Tehát akkor hol van a tisztelt hölgy, aki szeretne bejönni az élő live-omba? Igen, van, aki nagyon szeretné telefonon elmondani azt, amit szeretne, de sajnos most a művésznő nem ér rá telefonálni. Igen. Jó estét kívánok, szeretettel köszöntök mindenkit. A maraságokat, az olyan rossz dolgokat, kommenteket és az ilyen hülyeségeket nem mondom be, tehát hiába kötekedtek és hiába hívtok. Megjött az eszem, és szeretnék tényleg a kedves tisztelt rajongóimnak énekelni, és kis türelmet kérek szépen, mert nagyon fontos ez a hívás, így néz ki. Halló, tessék! Na. Ennyi. Történt. Írjatok közben, Tihamér Varga, Puszilla, szép estét kívánok.
A hölgy, aki annyira ragaszkodott, hogy jöjjek be a live-ba, de szeretne jönni és énekelni, azt nem tudom, hogy hol van. Na, ki kell kapcsolnom a telefont, bocsánat, mert le kell, hogy húzzam, hogy telefon kikapcsolása is nem tud hívni az őrült ember. Na, úgyhogy igen, és hát hogy is kéne megcsinálnom? Itt van, megvan, azt mondja, hogy telefon kapcsolása. Na. Ez nagyon kellemetlen tényleg, hogy hívogat. Sajnos, hogy innen jön ugye a zene, és hogyha ez itt engem hívogat, akkor nem tudok ugye teljesíteni azt, amit én szeretném. Itt a telefonnál valamit kéne csinálni. Megakasztani ezt a privát számot. Na jó. Majd meglátjuk még, hogy hányszor hív, és akkor ezt már tényleg jelzem a hatóságoknak, mert ez már nem szép dolog. Hogyha van, aki ismeretről számról szív, legalább mutatná meg a számát. De nem. Inkább elrejti magát, de el kell, hogy mondjam, hogy megtudjuk a szolgáltatótól az, hogy ki van itt a dologba. Herriatta, szia puszilnak, hozzáadlak, akkor szeretettel válnak, és várjuk a tisztelt Herriattát. Akkor fogad be, légy szíves. Tehát ez, aki meghív engem ilyenkor, ez egy megszállt őrült, meg van őrülve. Szoktak ilyen zaklatások lenni más előadó művészeknél is. Sőt, még ők még többször és többször rosszabbul is jártak. És a többi, de hát felszámolták őket, úgyhogy ez is el lesz kapva. És az biztos, hogy itt van közöttetek, mert hiszen látja a live-ot. Igen. Köszönöm szépen, hogy istennőd vagyok. Jó, nem fogadtad el, köszönöm szépen. Tehát meg akarják akadályozni, hogy énekeljek. Tűnjél már el, légy szíves a életemben, jó? Ebben? Meg tudod tenni? Igen? Meg tudod tenni, hogy kimaradsz az életemből, és nem zaklatsz? Meg tudod tenni? Igen? De Fütyös Peti van a vonalban. Akkor beszéljél. Beszéljél. Igen? Na. Ki tudsz lépni az életemből?
Mutass a pofa lemezeden, gyere be az élő videómba, aztán itt mutass meg az arcodat, legyél nagy gyerek, ne ilyen kisgyerek legyél, aki éppességgel semmit nem mond. Aha. Ez egy nem normális. Körülbelül tudom is, hogy ki ez. Na most már. Megismertem a nő hölgynek a hangját. Igen, a hölgy hangját ismertem meg. Megvagytok, betyárok. Jó, bealkítottam a telefont, és mehet a szemem. Az, hogy bolond az én szívem. És hát ez van. Nagyon szeretem ezt a dalt, Kovács Katinak a dala. Igen. Ez meg van karaokéba. Nem tudom, ismeretesen. Okay. Tudom, igen, most már tudom. Tudom, mert a hölgynek a hangját megismertem. Egy férfi és egy hölgy. Igen, tudom. A férfi az nagyon szerelmes belém, a nő meg van őrülve. De figyelj, kicsim, azt üzenem neked, hogy nekem nem kell a te pasid. Szép estét kívánok. Majd én azt tudom, hogy ki volt. Kötözni való, bolond az én szívem, a sokja folytó, hogy visszajössz te még. Nem lehet igaz, hogy minden véget ért, ami szép volt, te meguntad már rég. Kötözi való, bolond az én szívem, titokban most is élteti a remény. Hiába mondom, te nem hiszi el mégsem, hogy a te csókodó a másik nem enyém. Mondd mi az igazság, az igazság. Csak most áll a hazugság, a hazugság. És jobb lenne talán, ha igazat mondanám. Mert kötözi való, bolond az én szívem, megbocsájt mindent, akárhogy is fáj. Ne tudd meg hát, hogy nem tart másoká, jön helyedbe, majd valaki más. Mert mondd, mi az igazság, az igazság. Csak át nekem a hazugság. A hazugság.
Jobb lenne talán, ha igazat mondanál. Kötözni való, bolond az én szíve, a szukja folyton visszajöztem én. Megbocsájt mindent, akárhogy is fáj, de tudd meg hát, hogy nem tart másoká. Jaj, jön helyedbe valaki más. Ó, mert kötőzni való, porond az én szíve, megbocsájt mindent, akárhogy is fáj. Ez van. A fesztőnek kívánt egy út. Igen, egy ünnepel kénekeszni. Ki mindig a szívről belül. A rózsán kedvence volt. A fesztő minden kerülött. A házó korábbi illatot. A rózsát vagyon áll. Megkapta minden a talán. Igen. Egy millió rózsa száll. De tűzösen messzire tűz. Másra a lányodítőt. Hello! A tűzös az élete volt. A festő köszérezte meg. A szentét így nem szeretem. Nélküle szó a világ. Elhör volt minden virág. Millió, millió, millió a rózsaszám. A védörös kakaró tavaszi ókorán. A millió, millió, millió rózsaszál. A gyönyörű üzene sohasem volt alá. Elmúlt a szép szerelem. Új tavasz jön szelégen, nem tudja sem hiszem át, hogy forva a láng terje jár. A festő
levő házban lakik. Minden nap várjuk valakit, hát álmodva a régi barát. Rózsákat veszítem nyomát. Millió, millió, millió rózsaszám. Tavaszi, kaparok, tavaszi, hőkorán. Millió, millió, millió rózsaszám. És gyönyörű bukenet soha nincs talán. A millió, millió, millió rózsaszám. Gyönyörű vörös takaró tavaszi hőkorán. Millió, millió, millió rózsaszám. A gyönyörű bukenet soha Na. Távol minden álom, megfakul a boldogság. Tól szemként hullik szív, hidd én is így bánom. Azt hittem, jól csinálom, és most vár, hogy elmúltál. Persze elszáll az érzés, nem gyógyítható, nincs rá parancs szó. Hiába mondanám, hogy erre jön talán, jól tudjuk, nincs válasz. Hol az a terv? Hol az a szó, mikor mindketten éreztük jól, hol van az a vágy, ami elkísér éveken át. Hol van az a perc, hol van az a tók, talán mégsem egy életre szólt. Követem át sorsom lábnyomát. Új utakra léptem, távol messze innen, de nem segít csak emberség. Arcod most is látom, hiába bánom. Két út van rád is, rám messze szállt érzés, nem gyógyítható, nincs rá panaszó. Hiába mondanám, hogy helyre jön talán, jól tudjuk, nincs válasz, vége már. Hol van az a perc? Van az a csók, talán mégsem egy életre szó. Követem a sorsom lábnyomán. És ha lenne még egy újabb felvonás, talán megpróbálhatnánk. Elmúlt az idő, eltűnt az erő, álmunkra nincs közös jövő.
szeretetet. Hol van ez a szó, mikor mindketten éreztük jól? Hol van a vágy, nem ilyen kis ég, egy életen át? Hol van az a perc, hol van az a túl? Talán még egy életre szól, követem el a sorsom. Látnyomát. Követem már. Ja, Istenem. Egy pillanat. Na, szóval megjöttem. Na. Köszönöm szépen, Tihamér. Reméljük, hogy mérgében nem fog tudni aludni 3 hétig. Igen, persze. Meséljetek valamit magatokról. Igen, más remélre kell, én magammal foglalkozom. És tényleg szép, boldog perceket szeret így csinálni, és nem bonottságokat, hanem egy megkomolyodott hölgy lettem. Na, Rokko, Kovi, elvárunk egymástól. Beadtam a vállópert neked, fia. Épp itt az ideje. Rendben van. Te leszel, aki féltve majd átkarol engem. Köszönöm szépen. Reméljük, igen. Rigó Jancsi, hogy ez így lesz. Igen. És hát tegye meg a fészkes fekete fene őket. Igen. Egy úridő ezekkel nem foglalkozik. Szia, Mónika! Puszilla! Engem? Ibolyának hívnak. Ibolya és Violetta. Ja, és Pádusz mama is én vagyok. Rebben énekelek egy vidámat is. Igen, több mint van az, hogy benne lehetnek esetleg itt a telefonomban, nem tudom. Igen. És mindenkinek feltörik gyerekek a Facebookját, és olyan áll Facebookokkal jönnek elő, fotókkal, tehát nevekkel, hogy nem szeretném ugye kimondani ezeket a neveket, nem is szabad. Elmisélnénk. Köszönöm szépen, Zsolt kis. Hát, ha indulnék a nagymama szépségversenyen, akkor talán megnyerném. Igen. Most nincs olyan dolgok.
Nem mindig szabad enni, tehát egy hónapban kétszer, esetleg háromszor szeretném mondani. Tehát mindig legyen meg változatosan ugye az étrendünk. Minden hónapban. Hát egy Mária Budi, miért nem jöttél be azért a live-omba, mikor te kérted azt, hogy jöjjek live-ba, és én tényleg szeretettel ide jöttem, te miattad, és nem tudsz bejönni, vagy mi történt, nem tudsz írni? Ez az ómiszter alkohol és ilyesmi, ez mind ott van a pévéletes káolaci digitális monatósójában, úgyhogy vissza lehet tekerni, a YouTube-on meg lehet nézni, és akkor én most másokat szeretnék énekelni ebben. Nézzek valami jót. És hát végül is azért jöttem live-ba, hogy szeretettel szerettem volna behívni a kis hölgyet, ugye, hogy jöjjön be és énekeljen nekünk. De ez van. Trendi és hosszantartó színek. Akkor jönnek a palette hajfestékekkel. Palette intenzív kolor. A vidámabb percek. vidámabb dalok van rendben. Nagyon szeretem Katér felét, de véletlenül nem a karaoke jött be, úgyhogy én szerettem volna. Hát akkor hallgassuk szeretettel. Mondhatok, hogy kettőt szeretni nem tudok. Hát igen. Remélem, hogy nem maradszik megérte, és ezért nem lesz gond. Karaokét szerettem volna ugye behozni, és elnézést kérek, ez véletlenül a hangjával sikeresen bejött. Úgy az írott Csekőné Marika. Ne foglalkozzatok vele. Rendben. Örökre vége, azt mondtad, hogy nincs tovább. De nem csak én, csak én voltam hibás. Azt mondtad, hogy nincs már remény. És nem lesz folytatás. Van már helyettem is, jön
majd helyetted valaki más, tudom, hogy valahol válnak rám. Valahol vár rám is egy szót, valahol fordul a kulcs a zárban, és itt van egy szakajtó, valahol tudom, hogy várnak rám, és nekem is nyílik a virág, és egy kis boldogság is vár még rám. Kaptok egy kis-kis részeteket. Bejtjátok, ahogy a két szemekben nézem. Jól van, megpróbálom behozni. Nincs meg a karaoke változata. Nagyon sajnálom, nincs meg karaoke-ja. Rokokovi, még mindig itt vagy? Hát ez az, hogy azt nézem, az előbb is ezt akartam lecsapni. Egybe szaladt. Felnőztettem, azt be repült. Na, jó van. Nem reklámozzuk ezeket a dolgokat, úgyhogy ne kérdezgessetek, ne írkáljatok, nem fogom úgysem mondani, mert tudom, hogy remegy a TikTokra. Nem szeretném továbbiakban így, hogy kibodjam azokat a dolgokat, amiket itt leírtok, rendben van. Így van. Ne dühöngjön. Ja. Ne dühöngjön. Senki ne dühöngjön. Kaptok egy gyönyörű szép dalt. A fákon a harmit, a nyíló virág, a távoli bűnye, ó, de sok-sok jó barát, ők annyit foláták a könnyeimet. Ha megkérdezed őket, elmondják neked.
a fénybe fordítom, és a perceket majd újra számolom. Nincs már semmi baj, mert elmúltak a száraz éjszakák. Jöjj velem a fények útjaim, feléljem én a boldog napjaim. Nekünk nyílik majd az út mellett a sok kis virág. A hölgyek, a rétek, a két csillagunk, most boldogan láttam, hogy végre én más vagyok. A szél messze fújjon, a könnyeimen már mosolygok újra, és köszönöm neked az arcomat, ha fénybe fordítom, és a perceket én újra számolom. Most már nincs semmi baj, mert elmúltak a fáradt éjszakák. Jöjj velem a fények útjaim, vered éljem én a boldog napjaim. Nekünk nyílik majd az út mentén a sok kis virág. Nem azt sikerült neked, nem. Igen, jó, rendben van. Black Friday, jó, de különben a Friday-ban dolgoztam, úgyhogy üdvözlöm őket, szeretettel. Ja, nagyon jó forgalmat csináltam. Hosszú-hosszú évek emléke összefűz velem. Mennyi minden köszönni tartozom neked. Ti volt a nyárat, sajnos néha én. De bárhová megyem, te ott áll az volt végén. Minden megbocsájtasz, és mindig jót akarsz nekem. Hogyha néha pátrad, Kovi, akkor is jó vagy velem. Rokkó Kovi. Tév úton járok, sajnos néha én. De bárhová megyek, te ott állsz az út végén.
és boldog vagyunk, hogy veled éltek, és örülök nagyon neked. Minden elmúlik, a bánat és az öröm, és hogy te mégis maradsz, megköszönöm. Hosszú, hosszú évek, emlékkel összefűz, Berenc. Ennyi, mennyi, minden, köszönni hajtozom neked. Szív úton járok, sajnos néha, néha én. Ha bárhová megyek, te ott állsz az út végén. Így igaz. Na. Ez van. Na, szerintem ennyi elég volt, ugye? Jújj. Na jó. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és eltöltöttetek velem egy pár boldog percet, és majd jövök Édvonájba, kávé egy hét múlva megint rendben, úgyhogy nem kaptok sok Édvonájot. Rendben. És mindig csak kedves live-ot fogtok most már kapni, és nem tud eltéríteni az ördög rossz utakra engem. Rendben? És egyik ördög sem. Köszönöm szépen. Nekem ez az alapvető természetem, az, hogy sokan provokáltak, és ugye kijöttek belőlem azok a rossz dolgok, amiknek nem kellett volna, elnézést és bocsánatot kérek, de azoktól soha, akik engem bántottak, soha nem kaptok bocsánatot tőlem. Értitek? Köszönöm szépen. És üdvözlök mindenkit tisztelettel, szeretettel, és meg azt üzenem nektek, hogy én győztes vagyok, és a győztes lép tovább, és én egy nagyobb csatornához szeretnék tartozni, és talán lesz ott egy saját műsor. Oké? Rendben. És szeretnék megszabadulni a rossz emberektől. Jó? Úgyhogy nem égett el az olyan dolog, aminek ti örültetek volna. Soha nem éritek el. Rendben? Ezt üzenem a olyan ellenségeknek. Rendben? Oké. Szép jó éjszakát kívánok. Én nem onnét vagyok, győztes kicsikém, hanem az élet minden részéből. Jó? Igen, mondjad. Hello.
Ja, jó. Oké. Akkor mutatod az arcodat? Nem. Akkor énekelni szeretnél? Igen, esetleg énekelhetek, ha gondoljátok, vagy nem tudom, hogy mit javasolsz, hogy mit énekeljek. Hát amit te szeretnél énekelni, szeretettel fogadunk téged, akkor még itt az élő live-ban. Én is nagyon szépen köszöntök mindenkit, és kellemes jó estét kívánok nektek. És nem tudom, hogy mit énekeljek, igazából gondolkoztam ezen. Így jó a hang? Még azt megkérdezhetem. Tessék? Így jó a hang? Igen, jó. Igen. Jó, rendben Akkor van, akkor szeretettel várjuk a egyre véget ér a produkciót. lájvest is most már. Igen. Rendben, köszönöm szépen. Szívesen. Egyszer véget ér a lázas ifjúság, egyszer nélkülünk megy a vonat tovább, és az állomáson állunk, ahol integetni kell, de a búcsúra csak pár ember figyel. Ezért ne féljünk az újtól, mert az jót hozhat nekünk, talán abban van az utolsó remény. Létünk ingoványra épül, mely a sötét mélybe. Bocsánat, ez így megakadt, így ebből Sötét ennyien mélybe éves húz, szerintem. a Segítsél sötét akkor mélybe egyszer. húz, de még süthet ránk a fény. Egyszer véget ér a lázas ifjúság. Ifjúság. Na gyerünk, Egyszer gyülünk nélkülünk meg megy a a vonat vonat tovább, tovább. és És az az állomáson állomáson állunk, és ahol integetni integetni kell, kell, de a búcsúra de csak pár búcsúra csak ember. pár ember figyel. Ezért ne Köszönöm szépen féljünk a az segítséget! úton, mert az út hozhat nekünk, és abban lesz az utolsó remény. Létünk Anyám! ingoványra épül, és a sötétségbe húz. Tessék, igen. Nem akartam beleszólni, nagyon szuper volt. Na, akkor most kezd el. Hát de már elkezdtem ezt, már úgy nagyjából elénekeltem. Jó, akkor valami mást is kérünk szépen. Mást is kértek szépen. Esetleg nem tudom, nem látom, hogy a nézők mit írnak, Hát hogyha drágám, van azért olyan, amit kéne esetleg csatlakozzad nyugodtan. az élő videómhoz. Látod, hogy mit írnak? Biztos, hogy jó szíveket küldenek, stb. Kapod a jó live-okat, vállalt fel magad, kéretkedjél be, és szeretettel vár téged. Tisztelettel, Pivirette és Párdusz mama. Rendben van, csak nem tudok csatlakozni. Nem tudsz oda. Ezért próbáltam így. Értem. Hát pedig ott volt a meghívás, csak meg kellett volna nyomnod a gombot. És hogyha Nem megteszed, találtam hogy semmit tényleg. élőbe Bibin meghívlak, és akkor úgy mutatom innét a tisztelt közönséget, hogy mit írnak, és akkor látnak. Én nem Igen. szeretném, hogy lássam. Nem szeretnéd. Ez nem havi különben. Ez egy nagyon-nagyon kedves hölgy, a tisztelt barátnőm, és nagyon-nagyon aranyos és kellemes hangja van. Úgyhogy akkor énekeljél még nekünk valami szépet. Légy szíves. Valami Nagyon szívesen, hogyha altatódal. mondtok valamit. Még ne aludjunk, még egy picit mulassunk, nem tudom, mi lenne az, ami jó lenne. Nádoházunk teteje, teteje, leszakad a fülege a madár alatt, ez valami ilyesmit. Ne szállj rá, a cilege, cilege, leszakad a teteje, teteje. Ha leszakad, mi lesz vélem? Sárga lábú cilege, cilege, hess le rólam,
Cilege, cilege, leszakad a házam, teteje, teteje. Valami ilyesmi. Na, egy jó népdalt nyomjál be, légy szíves nekünk. Hát, hogyha eszembe jutna valamilyen, akkor jó is lenne hirtelen. Hú, még nagyon szerettem volna énekelni egyébként. Üdvözlöm a transzvesztitákat. Várjál egy picit, mert itt vannak, ugye. Üdvözlöm a transzokat, a transzvesztitákat, a kellemes kapcsolatban lévő emberkéket. Nem baj, ha együtt vagytok, és érezzétek jól magatokat a nagyon-nagyon nagy boldogságba, hiszen ti egymásnak sokkal nagyobb szeretetet tudtok adni, mert ugye gondolom csalódtatok a másik nembe, és így inkább együtt vagytok, és sok boldogságot kívánok nektek. Rendezünk egy nagy bulit, természetesen, és szeretettel fogadlak titeket. Hát a biszexeket is, igen, azokat is üdvözlöm. Ijetek boldogan. Na, akkor énekeljél valamit, Léci. Üdvözöllek titeket. Na, nyomjad, barátnő. Csiga-biga gyerek, így a házad ide ki, vagy mit tudom én. Elfelejtett dal, szél, sír a szélben, vagy mit tudom én. Valamit találj ki. Jó. Kitalálok mindjárt. Nem baj, ha megtámadtak. Lábos volt a vágyon, egy kis kurta kocsmon. Nyomjad! Én a jó volt, úgy imádom, attól érzem jól magam. Szerintem szeret a családom. Dínom, dánom, déli bábos kortobágyom. Egy kis kort, de szóval ez nem sikerült elnézést kérek a nézőktől és Istől. Ne legyél szavarba, nyomjad. Déli bábos kortobágyom. Egy kis kort a kocsma van, mert a jó bort úgy imádom, attól érzem jól magam. La-la-la-la-la-la-la-la, csínom, dánom, déli bábos, hortobágyom, ilyen-a-da-da-da-da-da-da. Ennyi, de neked van hangod hozzá? Szia, Mercikém, nekem ide ez van hangom. Ennyi. Ennyi. Így van. A déli bábos hortobágyom, egy kis kurta kocsma van, mert a jó bort úgy imádom, akkor érzem jól magam. Jó, ide imádom a családom. Nem tudom a szövegét, hogy van. Nem baj az. De lakodalom, gyerünk, a lakodalom van a mi utcánkban, azt kérünk. Na, gyerünk. Gyerünk, ketten, na, nyomjuk. Oké. Lakodalom. Van a mi utcádba, férhez ment falu neked, lányom. De hivatalos vagyok oda, én is nem mennék el, ha százszor ígérnék is. De hivatalos vagyok oda, én is. Hát nem mennék el, ha százszor ígérnék is. Nagyon klassz. Nagyon jó ez. További kéréseket is fogadunk. Erőférén nagy a zsivaj lárma, férhez ment a cigány vajda lánya. Ugrándoznak, de húzzák a vonóba. Nyomjad! Ezt nem ismerem. Ezt pont nem ismertem. Csak a hangjaimból adok egy pár darabot nekik, hogy tudják azt, hogy Tévjönettának milyen jó hangja van. Vigyázzatok, jövök! A jó dalokkal. Tényleg, be is húzok egy ilyet. Na, akkor mit énekelsz még nekünk, kicsim? Hm? Na, akkor nyomjad. Viszont ahhoz... Gyerünk! Alapos
napot nem tudsz nekem? Nem. Nem, mert az egyiken vájvolok, a másikon meg te itt vagy. Jó. Wish you were here, me and my countryman, wish you were here. Wish you were here, me and my countryman, wish you were here. Wish you were here. Can't you gather your feelings? Nem tudom a szövegét. A dallamot azt mindig meg tudom jegyezni, a szöveget azt sajnos nem. Na, akkor mit kérd itt a fiatalember? Várjatok már. Na, a kedves fiatalembernek mi volt a kérdése? Mi volt a kérdése? Nem zörög a harasz, ha a szélen fújja. Nem zörög a haraszt, ha a szél nem fújja. Valahogy így van. Hát valahogy így. Nem tudom én sem, mert sajnos. Na jó, gyere vissza ebbe az irodájba, aztán eléneklem, jó? Valamelyiket behozok valami magyar nóta mixet, és akkor csatlakozol, jó? Nem szeretnék csatlakozni. Na, hát... Igen, jól van. Uh-huh. Jól van, drágám, akkor puszikálak, és akkor legközelebb majd csatlakozol, hogyha szeretnéd. Hogyha nem szeretnél, akkor nem szeretnél. Akkor nem mondd azt, hogy szeretnél. Puszillak, szia. Bátorságot szedd össze, és gyerünk. Jó? Na. Uh-huh. Jól van, Szerine. Üdvözöllek téged. Valami jó, magyarul, tehát nyomok le nektek, aztán legyek én is pihézni. Különben nagyon jó hangja van a hölgynek. Én szeretném üzenni neki, hogy nagyon érdemes lenne foglalkozni az énekkel, igen. Jó, ez van. Jó, gyerekek, van egy gyönyörű szép sirató nóta. Azt én ezt el szeretném énekelni. Nem sírok már többet, nem lesz ebből könnyebb, szívemben a bánok. És úgy is tudom régen, hogy az élet nékem nem teremt rózsákat. Csak az nem fér a fejembe, de kell, hogy az ember szívem mindig fájjon, ki rózsákra vágyik, béke, mint halálig, hövés között jár még. Kértem az Istentől, dobjon le a mennyből egy kis boldogságot, mert ide lent a földön, se hegyem, sem völgyem, sehol nem találom. Hát könyörögtem szépen, nem dobta le mégsem, én várom, mint hiányom. Vagy hogy vele is dobta, olyan messze dobta, hogy én nem találok rájön. Hát imádkozom érte, nem dugja le, melyik szem, én
várom, mint hiába. Hogyha le is dobtam, olyan messzi dobtam, hogy innen találok rá pályam. Hát imádkozom érte, nem dobja le mégsem. Én várom, mint hiába. Ha le is dobtam, olyan messzi dobtam, hogy nem találom rájön. Mondjátok szeretettel. Oda fenn a jó Istennek, van egy sárgultak a ima könyvben. De van írva mindenkinek a különben, állata is könnyen. Azon abba felegírva, hogy még engem nem szeretem. Megfogodott beteg szívem, ezért nem tud nyugodt almat lelenni. Ha majd egyszer megszűnik a beteg szívem minden dobbanáson, kenesenek oda engem, ahol sírom minden ember lassan. Egyetek egy szemfát kevej, ne legyen rálás írva csak ennyi, hogy itt kicsik egy ember, kinek nem jutott boldogságból semmi. Tegyetek egy fennfát elé, ne legyen más csak annyi írva, hogy itt buszik egy szegény árfosztól, kinek a boldogságból nem jutott már semmi. Köszönöm szépen. Nehéz az ilyet elindítani és elénekelni, és ugye ehhez szív kell. Igen. És olyan szív, ami át tudja sugározni. Szép estét kívánok! És ezzel a dalommal pedig búcsúzni szeretnék. Angyalom Gábriel. Éretek el az érintéseimnél, nem öleli a földön más, és szíve dobom, mélyebben lobban egy ismerő pillantás, és úgy vártam rég, hogy küldjön újra még hozzám az
Vágyom, úgy vágyom, hétkorodba hamadni el. Angyalom Gábriel, nélküle többé már soha nem ébredni fel. Örökké ölej, örökké ölej, örökké ölej. Zárja szármat, pont veled is végig emel. Csak az hajnal ne jöjjön el. Csókolj meg, kér, csókod eléket, közében életre kell testem és lelkem. Repíts fel engem, búcsúzom mástól, úgy sem kell. És már nem bánt, hogy szüket a világ, nem gondol rám. Vágyom, úgy vágyom, két karodban, hamadni el. Angyalom Gábriel, nélküle többi máshol nem ébredni fel. Öröki ölej, öröki ölej, az álom szárnyat volt, bennem is végig emel, csak a hajnal ne jöjjön el. Angyalom Gábriel, örök így ölej. Az álmod szállom, bennem is égig emel. Angyalom Gábriel. Angyalom Gábriel. Jó éjszakát kívánok mindenkinek, nagyon jó egészséget, örömöt, gazdagságot, legyetek szerencsések, és áldjon az Úr mindenkit békességben és tiszteletben. Legyetek egymással, és puszi! Üdv mindenkit tisztelettel, szeretettel! Rendben. Péter Kerekes, köszön szépen! Itt vagyok, és jöttem. És én ígérem, én mellettetek maradok, amíg ez a vírus el nem múlik, és remélem, hogy nagyon-nagyon gyorsan véget ér. Rendben. Szeressétek egymást. Én is szeretlek titeket, és bocsánatot kérek az egész nagyvilágtól, akit megbántottam. Benne az összes mindenkit. Tehát puszilnak titeket, és bulizzatok, érezzétek jól magatokat, és ne sírjatok. Nem lesz vége a világnak. Rendben? Na, jaj, ne beszélgessetek ilyen csúnyán. Édes párja. Jaj. Júj. Na, én már kiöregettem az ilyenből, úgyhogy ne írkáljatok ide. Már én nem vagyok annyira ebbe impotent, vagy mi járatos, meg nem sokan. Bocsika. Jó éjszakát kívánok, tisztességes idős asszonyka vagyok, és hagyjatok engem békén az ilyen bolondságotokkal, jó? Rendben.
Én örülök, hogy érek, mert hogy még ilyen dolgokat művelnék. Puszikám nektek, sziasztok! Fejezzétek be a csúnya beszédet. Rendben? Puszi mindenkinek. Köszönöm, hogy itt voltatok, és puszikám.